András, Gergely közületek. Pont te vagy az? Azt a mindenit. Hát nagyon sok szeretettel szeretném ezt átadni neked, ugyanis, mint már biztos tudod, a rajzpályázaton helyezést értél el, és ezért fogad tőlünk sok szeretettel, és csak így tovább. Igen, ő neki nagyon jó fantáziája van. Nagyon-nagyon ügyes volt, nagyon jó volt a rajzot. Ti láttátok, hogy mit rajzoltak? Igen. És tetszett nektek? Igen. Akkor szerintem egy nagy tapsot megérdemel, ugye? És főleg azért is, mert azzal, hogy ő nyert, ezzel az egész osztálynak nyerte ezt a nagyon sok gyümölcsöt, amit fogyasszatok sok-sok szeretettel és egészséggel. Egy picit, hogyha beszélgetnétek velem, azt megköszönném. Kapjátok minden nap az almát? Igen. És szeretitek? Igen. Akkor jó. Én igazából attól a cégtől jöttem, aki ezt az almát szállítja nektek, és azért is kérdezősködöm egy picit. És hogy szoktátok így simán nyersen szoktátok enni itt az osztályban, vagy hogyan szokott ez működni? Esetleg azt, hogyha elmondanátok nekem, hogy mi az, aminek még örülnétek, hogyha milyen pályázatot csinálnánk, mit szerettek még csinálni a rajzoláson kívül, ami a gyümölcsökkel kapcsolatos, te? Én ilyen versenyautó formákat. De az nem gyümölcs. Az nem gyümölcs. Amiben gyümölcs van, olyan? Ilyen gyümölcsházat, ilyen gyümölcsmanókkal együtt. Igen? És akkor te Gyümölcsbusz. Gyümölcs? Igen, az a busz az a lényeg Aha. neki. És ti? Gyümölcskosarat. Aha. És te? Gyümölcsfocistákat. Gyümölcsfocistákat. Na, az érdekes lehet. Tehát akkor inkább olyat, amit így egy kicsit barkácsolni. Azon gondolkozunk, hogy még mi az, amin tudnánk olyan versenyt csinálni, amin tudnátok nyerni valami jó kis ajándékokat, és ezért egy pici segítséget szeretnénk kapni. De akkor lehet, hogy azt fogjuk, hogy ilyen-olyan gyümölcsből mit tudtok csinálni, tehát valami kis alakokat létrehozni, vagy ugye volt a gyümölcsház, akkor valami ilyesmire számíthattok, jó? Hogy a közeljövőben lesz egy ilyen pályázat, és akkor lehet készülni. Gyümölcs-ABC. Igen, mondjuk gyümölcsből lehet, így van, ki lehet alakítani betűket. Szuper. Na, akkor igazából mi el is búcsúzunk, egyétek meg, lakjatok jól vele, és nagyon sok gyümölcszöldséget fogyasszatok, mert ez nagyon fontos nektek, hogy egészséges, jókedvű, stram felnőtt legyen belőletek, jó? Viszontlátásra!